Kútba tekintek, aranyszálat szakadó, benne látom testvérkémet, bíborba, bársonyba, gyöngyös koszorúba. Rikoljatok Kútba este. Takard el, mondjad, Kútba este. Húzzon ki! Húz ki. Várjál, húz ki. Mondd a nevét. Húz ki. András. Hány méterről? András bácsi kérdezem. Hány méterről? Mondja. 20-ról. Jó, igaz, hogy csak kézzük szoktuk. Igen. Annyiszor így rugódzol te térdből, nem állsz fel, és a 20-nál pedig felállsz, helyet ez, 3, 4, na ez így megy. Ennek is sok változata van azért. Nem körbe, hanem négyet, előre négyet, hátra négyet, előre négyet, hátra négy taps, és akkor utána van ugyanez a mondós. Az nagyon jó. Akkor azt tanuljuk meg, vagy melyiket? Ez ugyanaz, csak ez ugyanaz végül is, csak nem körbe járunk, hanem Jó. Az alakutat az marad. kör, és akkor igen, négyet, előre, hátra. Ugyanott van a... Igen, minden Jó, ugyanez, csak akkor menjen körbe. be valaki. Fiatalabb. Jó, tessék. És akkor csak meg. Jó, tessék. Még Kútba tekintek, aranyszálat szakadtok, benne látom testvérkémet, bíborba, bársonyba, gyöngyös koszorúba. Hát dugolj, lesz takard el. Kútba estem! Mondja. Kútba estem. Ki húzzon ki? Húz ki. Húz ki, Imola. Hány méterről? 9. Akkor most 9-et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Még Kútba tekintek, aranyszálat szakadtok, benne látom testvérkémet, bíborba, bársonyba, gyöngyös koszorúba. Kútba estem. Ki húzzon ki? Ákos. Hány méterről? 5. 1, 2, 3, 4, 5,